Sziasztok! Újra itt van Pöti és Kevin, vagy Kevin és Pöti. Most a headset mutatjuk be, hát ennek a legjobb a helyzet. Ez egy elég jó kis tank, ugye hát a páncélja szögéből ítélve hát elég sok lepattan, de az a baj, hogy bárhonnan megsebezhető. A sebzése hát az egy ilyen 100-127 max, de az 4-es szinten elég jó, nem úgy, mint a Matildánál, ugye. Ugye ez Páncélvadász? igen, hát és ugye hát nincs torony, annyi a lényeg. Egész jó kis tank, Gyorsan tölt. hát a sebességével megint ennek baj van, ugye hát szinte minden jó tank, minden tanknak van a sebességével baj. Nem baj. Hát ez is egy elég híres tank úgymond, sok embernek van egyszerre. Igen, csak hát megint amire felérünk a dombra, addigra vége van. Hát az illete 270, hát az nem a legjobb, de hát Páncélvadász. páncélvadász, igen, tehát elviselhető. Meg hát ez nem is arra tervezték, hogy nagyon úgymond csatázzon, hát ez inkább hátul marad és lő, tehát ez így ilyen héttel megyünk a dombon fölfele, meg elég jó, tehát így Egy év, amíg felérünk. elég gáz, igen, meg hát forduláskor, 1-0 oda az ellenfélnek. igen, na, mi a kávéjegy. Na, sajnos felez az ellenség, 2-5-tel, hát ugye ami nem a legjobb. Na, most megpróbálom megnyúlni, bemutatni, hogy Mekkorákat sebez, Igen. milyen gyorsan tölt. A gyorsaságáról annyit szeretnénk elmondani, hogy gyorsan tölt aránylag páncélvadászhoz képest. na, Meglövi, meg is sebezte, 122-t, gyönyörű lövés volt, ilyen gyorsan be is töltött. igen, elég gyorsan Panzer 4 volt, és egy Tipeti 34, hát ugye, hát ezek, akkor azt kell tudni, hogy hát, ugye, hát nem ehhez a szinthez való tankok. Hát 5-ös egyen nagyobb, de azért ez egy páncéltűrés 270 élete van. na sziasztok!